Also, it's not considered like good serving that when you put it on the plate, you push it with the spoon to make sure that it doesn't fly off. Az se egy jó módszer, hogy amikor felszolgálunk, akkor a preparációt azt még jó odanyomjuk a kanállal a tányérhoz, hogy biztosan ne repüljön el. You know, that extra push or shove is not a sign of great, you know, how you say, sensitivity and, you know, emotion, and it's considered, you know, bad culture. Ez a még külön nyomás ugye, az adagra, ez nem a kifinomultság, meg az érzékenységnek a jele, hanem ez rossz kultúra. Right? It's very common. You take the chapati, you fold it, then you put it on the plate because you didn't know how to fold it, it unfolds. So then you take your hand and again fold it on the person's plate. Sokszor előfordul, hogy összehajtja valaki a csapátit, és akkor rá akarja tenni a tányérra, de közben ráteszi a tányérra, de az, mivel nem tudjuk, hogy kell összehajtani a csapátit, az széthajtódik, és akkor megint összehajtjuk, de már ott a tányéron. Right? That's not important. Ez nem fontos. Right? You just figure out however it is that you know how to fold it and get it on the plate without touching the plate. Hanem csak hajtsd össze úgy, ahogy tudod, és aztán tedd rá úgy a tányérra, hogy nem érinted meg a tányért a kezeddel. You know? And also, like as Prabhupada gives the example, is that we have the other philosophical point of parampara. És akkor Prabhupád mondja, hogy van ez a paramparának egy másik filozófiai pontja. Right? That in coming down, it comes down through. Ami azt jelenti, hogy ha valami alá száll, akkor az valakiken keresztül száll alá. So we don't stand up straight and drop the food from up there. Vagy valamin keresztül száll alá. Tehát nem az van, hogy fölállunk, és akkor onnan magasból ledobjuk a ennivalót. We bend over and get close to the plate and then put the things on the plate. Hanem odahajolunk közel a tányérhoz, és akkor úgy tesszük rá. Right? When we're serving, we're not in a train station. És amikor felszolgálunk, akkor nem vasútállomáson vagyunk. Right, where you're trying to create interest by shouting rice, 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 rice. Amikor úgy akarjuk fölhívni a figyelmet, hogy így kiabálunk, hogy rizs, rizs, rizs. Right? You have the bucket, you have your spoon, people can see what you have. Hanem ott van a vödröd, ott a szedőkanalad, és mindenki láthatja, hogy mi van benne. You just go down the line and you don't have to say anything. És csak végigmész a soron, nem kell semmit sem mondani. And if people aren't paying attention, you can stop and ask if you want. És hogyha valaki nem figyel oda, akkor megállhatsz és megkérdezed, hogy akarnak-e. But best that those eating pay attention. De a legjobb az, hogyha azok, akik esznek, azok odafigyelnek. Right. So now when you're serving, now you have, there's a element called ether. És aztán amikor felszolgálunk, akkor van egy olyan elem is, amit úgy hívunk, hogy éter. Right? Ether means space. Az éter az azt jelenti, hogy űr. So it's not important that the first subject goes in one place and the second subject has to go half on top of it. És ez nem azt jelenti, hogy az első szabzsit azt lerakjuk a tányérra, és a második szabzsi az úgy félig úgy rárakjuk The chutney goes partially on top of that, the rice. So then it all takes up, you know, 1/3 of the plate, all kind of there. És aztán a csatnit is ráhalmozzuk, meg aztán a rist is, és akkor az egész tányérnak a harmadára oda tornyozunk mindent. So it is a bona fide preparation. A preparáció az hiteles. It's called kichuri. Úgy hívják, hogy kichuri. But if it's already in one bucket like that, then you can serve it on top of itself. Yes. De hogyha már eleve egy vödörben van az összes, akkor igen, akkor lehet egymás tetejére halmozni. But if it's in separate buckets, then you also put it on the plate separately. De hogyha külön vödrökben van, akkor a tányérra is külön-külön kell rárakni. Right. So that means you put them next to each other. It's not that one's here, one's there, one's there. Tehát egymás mellé kell rakni, nem így messze egymástól. Right. Also, if one is observant, one will notice that the portion of the plate closest to you is generally where you do all the eating from. És aztán, hogyha valaki jó megfigyelő, akkor azt is láthatja, hogy a tányérnak az a része, ami legközelebb van hozzá, ahhoz, aki eszik, arról fog enni, onnan fog enni. Right. So that's where you'll do your mixing or getting, you know, put your go out to other things. Ez az a hely, ahol összekevered a dolgokat magadnak, és innen mész a többi helyekre. Right. So therefore, the items served will be served around the outside edge of the plate, and not on the spot that you eat from. És akkor ezért a preparációk a
preparációkat a tányérnak a külső kerülete mentén szolgáljuk föl, nem pedig ezen a központi részen, ahonnan így. The spot where you eat, that's where the chapatis or the rice goes. Az a rész, ahol leszel, oda megy a csapáti és a rizs. Unless, of course, you drink the dal, eat the sabji with the spoon. Kivéve, kivéve persze, hogy a pohárból iszod a dált, és a szabjit kanállal leszed. Right? Does that make some sense? Ez érthető? Like that. Anything else? Yeah, generally when you're eating, you generally stick to the right hand. És aztán általában evés közben a jobb kézhez, tehát azzal leszünk. Maybe for yourself, you don't care which hand goes in your mouth. Lehet, hogy saját magad szempontjából te nem törődsz azzal, hogy melyik kezed megy a szádba. Right? But Krishna's prasad is a little bit more sensitive. De Krishna prasadamja egy kicsit érzékenyebb. Of course, animals don't care. Persze az állatok ezzel nem törődnek. And animals in the next life, by eating prasad, will become human. És aztán az állatok azáltal, hogy prasadamot tesznek, következő életükben emberek lesznek. Krishna is very kind. Krishna nagyon kedves. But humans eat with the right hand. De az emberek ők jobb kézzel lesznek. Right? So that's the method. Ez a módszer. So chapatis, you have to be able to grab them with your, once like your finger and your thumb, and then with the other fingers be able to push. And that will create by the tension, according to Newton's third law, every action has an equal reaction. És aztán ez azt jelenti, tehát a csapátit azt meg kell tudni fogni a hüvelykujjal és a mutatóujjal, és a többi ujjal pedig így nyomást kell gyakorolni a csapátira, és akkor Newton harmadik törvénye alapján ez a hatás, ez ellenhatást fog kifejteni. Right? So it will rip. És aztán ez el fog szakadni. If it doesn't rip, then the head server should have a word with the cook. Hogyha meg nem szakad el, akkor a főosztónak beszélnie kell a szakáccsal. And tell him to put a little less latex or cement or whatever it is. És meg kell neki mondani, hogy tegyen bele egy kicsit kevesebb, nem tudom, ilyen gumit vagy cementet. Right? So there's no need of two hands for chapatis to rip them apart. Tehát nincs szükség két kézre ahhoz, hogy el tudjuk tépni a csapátit. Like that. Unless you're Muslim, of course. Ha csak nem vagy muszlim, persze. That's another thing. Az egy más kérdés. I think you all like the Turks, right? Azt hiszem, ti mind szeretitek a törököket. Any other questions? Van még más kérdés? Magical microphone, small microphone that doesn't always work. Wow, matches your sari. Mi a helyzet azokkal, akik balkezesek? What about those devotees who are left-handed? Well, we have two alternatives. Hát két alternatíva van. You can learn to eat with your right hand, Egyik az, hogy megtanulsz enni a jobb kezeddel, right? Or you eat with your left hand and use your right hand in the toilet. vagy pedig bal kézzel leszel, és a jobb kezedet használod WC-kor. But then there's a problem because to offer artik, you don't have an alternative of using the left hand. De a probléma akkor van, hogy amikor az ember árati csinál, akkor kötelező jobb kezet használni, tehát nincs alternatíva. So the easiest thing is you just learn to eat with your right hand. Hát a legkönnyebb dolog az, hogy megtanulsz enni a jobb kezeddel. It is possible. Lehetséges. But fortunately, eating is something we do regularly, so there's plenty of practice. Hát szerencsére az evés az olyan dolog, amit rendszeresen csinálunk, tehát elég mód van gyakorlásra. Yeah. You don't have purple on. No, it has to match the purple. Okay. Szó volt arról, hogy addig kell osztani, amíg minden bakta elégedett nem lesz, és már nem kér többet. És arról is szó volt, hogy a főosztónak figyelni kell arra, hogy az osztók is kapjanak majd prasadamot. De mi történik akkor, hogyha
keveset főztek valamiből, hogy ilyenkor azt ki kell osztani, és akkor a osztók lemondanak róla, vagy el kell osztani, hogy mindenkinek jusson. So it was mentioned that serving should go on until everyone is satisfied and no one asks anymore, and then the servers may eat. But what happens if, what should the head server do if the preparations are not enough for the amount of people? What are the solutions? Do the servers not eat? Well, the traditional solution is the cooks eat with the servers. Az általános tradíció az az, hogy a szakácsok ők az osztókkal esznek. Because the cooks would never take out prasad and save for themselves. Mert a szakácsok ők sose tesznek maguknak félre a prasadamból. So the cooks and the cooks' assistant, the cooks themselves will always come and eat with the servers. Tehát a szakács és a szakácsnak a segítői ők mindig az osztókkal esznek. Many times traditionally the cooks themselves also serve. Sokszor a hagyomány az, hogy a szakácsok is felszolgálnak. So if there's a shortage, then the cook would also see that there's not enough. És hogyha hiány van, akkor a szakácsok is fogják látni, hogy nincs elég. Any cook who doesn't come to the prasad area sees what's going on, how people are eating, why they're eating or not eating a particular preparation is not a cook. Egy olyan szakács, aki nem jön le a prasadamolós helyre, és nem nézi meg, hogy a bakták hogyan esznek, mit esznek, miből esznek, az nem is szakács. Right? Because the cook wants to know why they ate or didn't eat, why it's more or why it's less. Mert a szakács tudni akarja, hogy miért ettek, miért nem ettek, mi van kevés, miből van kevés, miből van sok. Right? If they just cook, make their plate, go home, they're not cooks. They're just doing a job. Hogyha csak főznek, és aztán összeállítják a tálcájukat, és elmennek haza, akkor ők nem szakácsok, ők csak egy munkát végeznek. Better they cut sabzi, take out the garbage, do something, meant for someone who's less spiritual as they are. Akkor inkább jobb, hogyha csak szabzsit vágnak föl, vagy kiviszik a szemetet, tehát olyan dolgot csinálnak, ami tehát kevesebb, lelkileg kevésbé. So if there's less prasadam, it's the cook's fault. Hogyha kevesebb a prasadam, akkor az a szakács hibája. And if the next day there's also less prasad, means the cook is a nonsense. És hogyha másnap is kevés a prasadam, akkor az azt jelenti, hogy a szakács az nem ért hozzá. Right? So that's the introduction. Ez volt a bevezetés. If you see that there's going to be seriously less in something that's, let's say, a specialty item, hogyha azt látjuk, hogy valamiből szóval sokkal kevesebb van, mint kéne, és ez egy ilyen speciális preparáció, that can be restricted. akkor azt lehet így korlátozni. You may have only so many pakoras, or Lehet, hogy csak bizonyos számú pakora van. the cook has planned to cook, 1 pakora, 2 pakoras per person, so that you give. Tehát a szakács az eltervezte, hogy 1 pakóra vagy 2 pakóra fejenként, és akkor egyet lehet kiosztani. But it shouldn't be you're giving less to the devotees and then the servers are sitting down and eating so many. De azt nem lehet, hogy mondjuk a baktáknak kevesebbet adunk, és akkor utána az osztók leülnek, és ők meg többet esznek. Right? Like that. It should be, if it's going to run out, it'll run out there. Main, preparations, that's another thing. Tehát, hogyha ennyi van, akkor az ott el fog fogyni, de a fő preparációk az egy más kérdés. But otherwise, you have to see, if you have the facility and the cooks are, human and they're Krishna conscious, then if there's less, then maybe they have to cook again. És hát meg kell nézni, hogyha megvannak hozzá a lehetőségek, meg a körülmények, és látszik, hogy kevesebb a preparáció, és a szakács is egy emberi lény, akkor lehet másodszor főzni. If you're dealing with cooks that the only reason they're cooking is it gets them a place to stay and money to spend, then you have a problem. De hogyha olyan szakácsod van, aki csak azért főz, mert hogy legyen hol aludnia, meg hogy kapjon valamennyi pénzt, akkor már probléma van. So then you have to see that your servers are going to get enough to be satisfied, though they may not get all the specialty items. Tehát arra kell odafigyelni, hogy az osztók kapjanak annyit, amennyitől jól laknak, de lehet, hogy nekik mondjuk nem jut minden speciális preparációból. Because the pleasure in serving is seeing that everyone's satisfied. Mert az osztásnak az öröme az az, hogy arra figyelünk oda, hogy mindenki elégedett legyen. At the same time, the head server has to see that his servers are satisfied. Ugyanakkor azonban a főosztónak arra is oda kell figyelni, hogy az osztói is elégedettek legyenek. And the administration has to see that there's enough to eat for everybody.
És a vezetésnek pedig arra kell odafigyelnie, hogy mindenkinek legyen elég ennie. That's the meaning of administration. They protect the people. Ez a vezetésnek a jelentése, hogy ők megvédik az embereket. Does that make sense? Ez érthető? So you have to judge. Tehát jól meg kell ítélni. But you shouldn't have a situation where devotees want more of a preparation and they're getting very little, but the servers are getting a lot. If the devotees get little, the servers get little. De az nem szabad, hogy előforduljon, hogy mondjuk a bakták szeretnének többet tenni egy bizonyos preparációból, de csak kevesebbet tudnak kapni, és aztán az osztók meg többet esznek belőle. Right? The devotees get a lot, the servers get a lot. Hanem, hogyha a bakták keveset kapnak, akkor az osztók is, és hogyha a bakták többet kapnak, akkor az osztók is kaphatnak többet. Right? Does that make sense? We'll try. Oh, okay, yeah, it matches. Beszéltünk arról, hogy osztás közben nem lehet ilyen elrendezéseket tenni a baktáknak, de hogy sokszor van olyan, hogy például van egy filmom Kördös Szabzsi, és akkor a bakták csak kördöt akarnak enni. Tehát, hogy így válogatnak, és hogy milyenkor a teendő, hogy az osztónak ki kell elégíteni a bakták vágyát, vagy a baktáknak nem szabad válogatniuk. It was mentioned that no one should make arrangements for oneself, neither so the devotees who are eating shouldn't make arrangements for themselves, but we often see that when there is a subject with curd and everyone wants the curd, and if the servers are asked to give curd, then should they satisfy the devotees or what should be done? Oh, okay. It means you serve and what comes, you prop the subjects there, what comes off the spoon, that's what comes. Tehát szolgálod a prasadamot, és ami a kanálba belekerül, azt osztod ki. Means if they want something, they can catch one piece and give extra. És hogyha valamiből akarnak, akkor egy darabot mondjuk kiveszel, és akkor egyel többet adsz neki. But you'd have to be pretty insensitive to think that the server is going to stop serving to pick through the whole bucket to pick out cheese just because you think you're the only one that wants it. De ahhoz nagyon érzéketlennek kell lenni, hogy azt képzelje az ember, hogy az osztók megállnak csak azért, és az egész vödröt föltúrják, mert te sajtot vagy kördöt akarsz enni, és te vagy az egyetlen, aki ezt akarod. So you stop the serving, others don't get the cheese. Megállítod az osztást, és a többiek nem kapnak a kördből. Pretty insensitive. Ez eléggé érzéketlen. Of course, we did mention before that animals by taking prasad do get human birth in the next life. De már korábban, ahogy korábban is említettük, az állatok azáltal, hogy praszádomot esznek, következő életükben emberek lesznek. But it should be understood as what mercy comes, that's what you get. De meg kell érteni, hogy amilyen kegy érkezik, azt fogadjuk el. And if you have persons who always make trouble like that, put them in a separate place. És hogyha vannak olyan emberek, akik mindig ilyen gondot okoznak, akkor őket egy külön helyen kell leültetni. Bad behavior prasad cannot be tolerated. A rossz viselkedést a praszádom közben azt nem lehet eltűrni. Or, you know, if everybody wants more cheese, then just make a subject that's only cheese. Vagy pedig, hogyha mindenki sajtot akar, akkor csinálj olyan szabzsit, amiben csak sajt van. You know, cooks should also understand the local taste. A szakácsoknak a helyi ízléshez is érteniük kell. He has a question. It doesn't match, but it's, I think the yellow is kind of like, how you say, not contrast, not the contrast, it's the same tone, hue or something. So, Maharaj, I would like to ask like a few series of questions, just small questions, but just from a practical point of view, what the guy who is serving, what the devotee who is serving, is in the situation that he gets the chapati with latex and cement in them, so he's just unable to fold them. Don't fold them. Tehát az első kérdés az az, hogy mi van, hogyha aki oszt, az pont egy olyan csapáti kerül a kezébe, ami gumival és cementtel készült, és egyszerűen képtelen összehajtani, akkor mi legyen? És mondta Maharaj, hogy akkor ne hajtsa össze. Folding is not important. Az összehajtás az nem fontos. It's just easier, especially when you're eating on a 6 centimeter plate. Csak egyszerűen könnyen, főleg, hogyha az ember egy 6 cm átmérőjű tányérról eszik. Otherwise the chapati is bigger than the plate. Különben a csapáti nagyobb lesz, mint a tányér. But main thing is to get it on the plate. De a fontos dolog az az, hogy rátegyük a tányérra.
Because when you have it stacked like that, you just take it off and serve like that. Otherwise, in each one, slows down. De hogyha egy ilyen halomba állnak, akkor csak egyszerűen egyesével osztod őket, mert hogyha mindegyiket összehajtanád, akkor az nagyon lelassítaná. Those who are eating would rather have a unfolded chapati that they get on time than wait for a nicely folded and ironed chapati. És az emberek általában szívesebben esznek inkább egy összehajtogatatlan csapátit, de gyorsan, mint egy szépen összehajtogatott és kivasalt csapátit lassan. Maybe you should have the cooks just already fold them and iron them before serving. Lehet, hogy rá kéne venni a szakácsokat, hogy még Prasadam osztás előtt hajtsák össze és vasalják ki a csapátot. So, like Tveri before, he was asking that, what if there is a shortage in some preparations? So, for example, if it's a shortage in sabji, not saying of the separate like pakoras or chapatis which are counted, so shall we serve that less, or if we take the example of chapatis, so we see that the number of the devotees is much bigger than the number of the chapatis in the bucket. So do we serve the chapatis still till they finish, and then Some get, some don't some get. get, some There's don't a get, riot. or we don't serve them, or we And divide them, or servers have to do the sacrifice of eating them all. Szóval most visszatérve arra a kérdésre, hogy mi van, hogyha kevesebb van valamiből, tehát nem ilyen speciális dolgokból, hanem mondjuk szabcsiból vagy csapátiból. Tehát mondjuk csapátiból azt látjuk, hogy kevesebb van, kevesebb darab, mint ahány bakta eszik, és akkor mit csináljuk, hogy kiosztjuk őket, és aztán valakik kapnak, valakik nem kapnak, vagy nem osztjuk ki őket, vagy összevágjuk őket. Tehát, és akkor mondja Marács, hogy igen, még nem osztjuk ki őket, és akkor az osztók föláldozzák magukat, és megeszik az összeset. Okay, it depends also who you're serving. Tehát függ attól is, hogy kinek szolgálsz If föl. you're serving senior devotees and you serve until everything's finished and the servers have to find some other arrangement. Hogyha idősebb baktáknak szolgálsz föl, akkor addig kell szolgálni, amíg minden el nem fogy, és aztán utána az osztóknak valamilyen más elrendezést kell If you're találni. serving general devotees, then the head server may decide, okay, keep half a bucket or whatever is necessary aside for the servers and serve everything else until it's finished. Ha pedig általános baktáknak szolgálnak föl, akkor mondjuk a főosztó az azt mondja, hogy mondjuk tegyetek félre fél vödörnyit az osztóknak, és a többit azt osszátok ki a baktáknak. Right? Then if you have less pieces than there are numbers there, like you're saying chapatis, you can always try ripping them in half. Hogyha pedig, ahogy mondod, mondjuk olyan ilyen darabos dologból van kevesebb, mondjuk csapátiból, akkor meg lehet próbálni ketté tépni őket. So everybody gets half a chapati. Mindenki kapjon egy fél csapáti. You know? And then if there's still a bunch left, then you can rip those in half and then they get a quarter chapati. És hogyha még mindig vannak olyanok, akik nem kaptak, akkor még azokat is meg lehet felezni, és akkor mindenki negyedet kap. I serve with tweezers. Got a calculator. Okay. Zsebszámológéppel számol. That's there. You can also, the head server, it depends upon who he's serving with. Tehát és az attól is függ, hogy kivel oszt együtt. If he's serving with those who would be very disturbed if they didn't get everything, then he makes sure that a little bit is put aside of all the preparations. Hogyha a főosztó olyanokkal oszt együtt, akik nagyon aggódnak amiatt, hogy ők is kapjanak, akkor minden preparációból tesz félre neki. But the head server sees it's put aside, not the devotees, not the servers themselves. De a főosztó ügyel arra, hogy félre legyen téve, nem pedig maguk az osztók. You know, so it's just they're getting something Tehát csak, hogy mindenből kapjanak valamennyit. like that. It also means if you're dealing with more gentle people, then you'll try to give them more, the servers will take less. Hogyha pedig ilyen finomabb emberekkel szolgálsz, akkor a baktáknak egy kicsit többet adsz, és az osztóknak egy kicsit kevesebbet. If you're dealing with yahoos, then you'll see that the servers are served nicely. És hogyha Yahoo, Yah, madmen.
És hogyha ilyen jahukkal, vagy ilyen, nem tudom, őrültekkel osztasz, akkor pedig oda kell figyelni, mindenből szépen kapjanak. Yeah, that means like our friends from the southeast. Ez azt jelenti, hogy a barátaink baktalórát házáról olyanokkal. That's a Yahoo. Ők ilyen jahuk. I don't know if we'll have time for that, but I wanted to ask if you can elaborate on the traditional way of serving prasadam, which preparation goes after which, or shall we leave it for other discussions? Like sometimes just the practical idea or the practical experience that sometimes devotees they hear that chutney should be served in the end. So sometimes we get like devotees ate everything from the plate, and then the main servant, he says that okay, you now go with chutney. So there's nothing else to eat with, but still devotees get the chutney. So maybe you can talk a little bit on the way how the preparations are served, and then that like liquid and dry prasad and things like that. És aztán van egy ilyen összetettebb kérdés is, hogy lehetne arról is beszélni, hogy milyen preparáció megy milyen másik preparációval, mert mondjuk előfordul például az, hogy van egy olyan elképzelés, hogy a csatni legyen az utolsó preparáció, és akkor előfordul az, hogy már semmi nincs a tányéron, és akkor a főosztó azt mondja, hogy na, akkor most menjetek a csatnival, de már nincs mivel megenni. Tehát, hogy arról egy pár szót, hogy mit mivel eszünk. If there's anything bitter, that'll go in the beginning. Hogyha van valami keserű preparáció, akkor azt az elején Drinks go first. Az italok először. You have something like salt or any of these kind of condiments, they go first. Hogyha van bármilyen ilyen kiegészítő, mint például só, vagy bármi ilyesmi, akkor azt is az elején. Raw things like salad go first. A nyers dolgokat, mint például a saláta, azokat is az elején. You can mix raw and cooked, at your own risk. Nem lehet összekeverni nyerset és főttet, csak saját felelősségre. You'll get by with it here, it's cold enough. You'll get by with it here because it's cold enough and you mainly eat wheat, which, means you'll survive if you mix your salad with everything else here. Itt elég hideg az éghajlat ahhoz, hogyha bármit így összekeversz, mondjuk a búzát a rizssel, vagy a hideget, vagy a főttet a nyerssel, szóval akkor is életbe fogsz maradni. Right? Because wheat creates constipation, then you eat the salad, which creates indigestion, and then the stomach works. Mert a búza az a székrekedést okoz, a saláta az meg emésztési elégtelenséget, tehát akkor ez így nagyon szépen kombinálódik. But if you go to a more tropical area, you'll have a lot of problems. De hogyha egy kicsit trópusi területre megyünk, akkor nagyon sok problémák lesz. So salad is generally eaten first. Ezért általában a salátát először esszük. Right? I mean here in the local, if you go back to your local, formal cuisine, you don't eat the salad in the beginning. Tehát, hogyha itt a helyi magyar konyhához visszamegyünk, akkor mi a salátát azt az elején esszük? Yes, no? When do you eat it? At the end? Together with the baby. Oh, okay. Therefore, huna palinda. Okay. So, do whatever you like. Szóval csináljatok, ami jól esik. Just by tradition, it's generally served earlier in the meal. Csak hát így a tradíció szerint ezt korábban szolgálják fel az ebéd során. Okay. Then you have, what do you call it? Then your like dry subjis will go. Aztán utána jönnek a száraz szabdzsik. And your wet ones that are rich will go at the end. És azok a nedvesebb és nehezebb szabdzsik, azok a végén fognak majd. Right? If they're wet but not rich, they'll go before something that's more dry but more rich. És hogyha pedig olyan van, ami nedves szabdzsi, de nem annyira nehéz, akkor az előbb van, mint a száraz, de nehéz szabdzsi. The principle is something that's more full or stronger in flavor will come after something that's less. Az elv az az, hogy ami
ízesebb vagy nehezebb, az később jön, mint ami kevésbé ízes és nem olyan nehéz. Does that make sense? Just like when you're serving sweets, something that's less sweet is served before something that's more sweet. Ugyanúgy, ahogy az édességeknél is a kevésbé édeset szolgáljuk föl előbb, és aztán utána így a édesebbeket. But at the same time, the richness will also add to that. So you have, let's say, you have sandesh, it'll be less sweet than a rasgulla, but it's richer. De néha figyelembe kell venni azt is, hogy mennyire nehéz, vagy ilyen gazdagabb, tehát mondjuk a szandes az kevésbé édes, mint a raszagulla, de gazdagabb, vagy nehezebb, és akkor ezt utána szolgáljuk föl. Unless it's a cheese handball that you call a rasgulla. Ha csak nem ilyen... Your handball? You're like game, you have the ball and you whack it, it bounces off the wall. Ha csak nem ilyen sajtból készült labda, amit raszagullának hívtok. Okay. That will be quite solid. Az eléggé szilárd vagy kemény lesz. But if it's spongy like a rasgulla rather than a handball, then it'll be actually lighter than a sandesh. De hogyha ilyen szivacsos, mint a valódi raszagulla, akkor az könnyebb lesz, mint a szandes. Unless the cook is health conscious and doesn't put any sugar. Ha csak nem a szakács az ilyen egészségtudatos és nem tesz bele cukrot. Okay. Then the chutney you have to see is if the chutney is meant to go with like a pakora. A csatninál pedig azt kell megnézni, hogy azt arra szánták-e, hogy valamivel együtt tegyék, például pakorával. So you can't serve it at that time, then they can eat it as they like. És akkor ezt azzal együtt szolgált fel, és akkor úgy megehetik, ahogy szeretik. You know, if it's like a tomato chutney or something like that, that's more of a salty chutney, then you can serve it along with the other subjis, because some like to eat it with it, some don't. You can't? Okay. You can. És ez pedig ilyen sós csatni van, például paradicsom csatni, akkor azt lehet a szabcsival együtt szolgálni, és akkor valaki azzal együtt fog járni, valaki nem. But if it's a fruit chutney, generally that would be after the subjis. De hogyha gyümölcsből készült csatni, akkor azt általában a szabcsik után szolgáljuk. But you could eat it on its own or eat it with rice, as you like. És akkor ezt vagy külön magában eszünk, vagy pedig rizssel. Like that. So depends on the kind of chutney and the purpose of the chutney. Tehát ez a csatninak a fajtájától, illetve a rendeltetésétől függ. If the chutney was cooked to go with the meal, then you serve it with the meal. Hogyha valamilyen fogással együtt kell lenni, akkor azzal együtt szolgáljuk föl. So there should be kind of a communication between the head server and the cook so that they know what's going on. Tehát kell, hogy legyen kommunikáció a szakács és a főosztó között, hogy tudja a főosztó, hogy mi történik. I've heard of many good cooks who have stopped cooking for the devotees because what they cooked was not served properly. Hallottam már olyat, hogy nagyon jó szakácsok többé már nem főznek baktáknak, mert amit főztek, azt nem szolgálták föl megfelelően a baktáknak. They work very hard to make all these preparations. Nagyon keményen vagy sok energiát belefektettek abba, hogy ezeket a preparációkat megcsinálják. And then the servers don't serve them. És aztán az osztók pedig nem osztották ki megfelelően. So they stop cooking. És akkor így abba hagyták a főzést. You know, like Kurma, who writes the cookbooks. Például Kurma, aki ezeket a szakácskönyveket írja. He writes cookbooks. Ő írja a szakácskönyveket. That makes sense? Néha bírálják a prasadamot, vagy a mi étkezési szokásainkat, akár bakták, akár nem bakták, hogy túl sok gé van benne, túl sok cukor van benne, kevés nyerset teszünk, hogy ezekre oda kell figyelnünk, vagy a prasadam transzcendentális, és ezek nem számítanak. Sometimes the way we eat or the things we eat is criticized either by devotees or by outsiders, karmis, and they say that there is too much ghee in it, or there is not enough raw things in it, or it's too salty or too sweet. So should we pay attention to these criticisms, or we just eat whatever? No. Anybody who says these things doesn't know what they're talking about. And I challenge anyone here right now to stand up and we'll discuss. Nem. Szóval akik ezeket mondják, azok nem tudják, hogy miről beszélnek, és én mindenkit
itt fölkérek, vagy kihívok, hogy bármit felvetett ilyet, és ezt megbeszéljük. Raw food. Nyers étel. Raw food is undigestible by the human stomach. A nyers ételt az emberi gyomor nem tudja megemészteni. It's good for roughage. Roughage. Bulk. It fills the stomach and pushes the stool out. That's what it does. That's all it does. Tehát ez nem jó másra, csak arra, hogy megtöltse a gyomrot és kinyomja az ürüléket belőle, semmi másra nem. That's all it's for. Ilyen ballasznak jó. Because the European diet is so full of low fiber food like meat or bread. Therefore, the Europeans get constipation. Therefore, they have to eat salad to push everything through the stomach. That's the only reason for salad. Hát az európai étkezés az annyira szegény rostokban, mert tele van hússal, meg kenyérrel, amilyen nincs rost, hogy azért, hogy kinyomja az ürüléket a belegből, ezért ezeket a nyers dolgokat kell enniük. Semmi másra nem jó. Women like to eat it because it tastes nice, but it doesn't add anything to their stomach. A nők szeretik még enni ezt, mert finom az íze a salátáknak, de nem az semmit hozzá a gyomorhoz. It has variety, it has colors, so it's interesting. Változatos színes, tehát érdekes. But it does absolutely nothing nutritionally. Nothing nutritionally. De hogy táplálék szempontjából semmi tápértéke nincsen. Because, see, the cellulose is undigestible by human beings. Mert a cellulózt azt az emberi lény nem tudja megemészteni. Cows can digest cellulose. A tehenek meg tudják emészteni a cellulózt. They have 4 stomachs. Nekik 4 gyomruk van. Right? They chew it twice. Kétszer megrágják. Right? So, even though that all those salad items are full in vitamins and minerals, you can't get any of it. Annak ellenére, hogy ezek a saláták tele vannak ásványi anyagokkal és vitaminokkal, te abból semmit nem fogsz kapni. Like that. So, that's salad. Ennyit a salátáról. So you'll get more from the olive oil, from the lemon. Tehát többet kaphatsz ilyen dolgokat az olívaolajból, citromból. Because it's not been cooked, it's not heavy, therefore it's light on the liver. Mert ezek nincsenek megfőzve, tehát ezért a májat nem fogják megterhelni. So it's not that it's good for health, it's just not rich that it creates any trouble. Tehát nem arról van szó, hogy jó az egészségnek, mert nem nehéz, és akkor ez nem fog semmi gondot okozni, szóval ez nem igaz. We're quoting right now from the top nutritionist in America. Egyébként most így a legmenőbb amerikai táplálkozás tudósoktól idézünk. Just in case there's anyone in the crowd who fancies themselves a nutritionist. Csak arra az esetre, hogyha valaki itt a tömegben azt képzeli magáról, hogy ilyen nagyon táplálkozás tudós. We read in the purport today that rock candy is a medicine for the liver. Például ma reggel a magyarázatból olvastuk, hogy a kandis cukor az egy orvosság a májra. Western medicine, bless their souls, knows nothing about a liver. A nyugati orvostudomány, az Isten áldja meg őket, de nem tudnak semmit a májról. So that means any nutritionist in the West doesn't know anything about livers. Tehát ez azt jelenti, hogy nyugaton egyetlen táplálkozás tudós se tud semmit a májról. Therefore they will say sugar is bad for you. És akkor ezért azt fogják mondani, hogy a cukor az ártalmas. Because it breaks down B vitamins. Mert ez lebontja a B-vitamint. But what are B vitamins for? De mire való a B-vitamin? They're for breaking down sugar. Arra való, hogy lebontsa a cukrot. Salt. Without salt, your muscles and all that cramp. De só nélkül meg az izmok azok így összerándulnak. See, the problem is the Westerners, being an uncultured bunch, Tehát a probléma az, hogy a nyugatiak az egy kulturálatlan csűrhe. they learn things by hit and miss. Tehát ők csak így ilyen találgatások révén tehát hogy megpróbálnak találgatni és úgy jutnak ismeretekhez. So they don't know tradition. És azért ők nem ismerik a tradíciót. So in India, when people would use more of sugar, it would be rock candy. Indiában, hogyha több cukrot használnak, akkor ők kandis cukrot használnak. Rock candy is a medicine.
vagy a kandiscukor az orvosság. Have you ever seen rock candy mentioned on a nutrition chart? Láttad-e már valaha is, hogy a kandiscukrot bármilyen ilyen táplálkozási lista megemlítette volna? It's not there. Nincsen ott. That means modern nutritionists are uneducated actually according to sugar. Ez azt jelenti, hogy a modern táplálkozás tudósok azok teljesen műveletlenek a cukor tekintetében. So raw sugar is medicine. A nyers cukor az is orvosság. And purified sugar in the form of rock candy is medicine. És a tisztított cukor, kandiscukor formájában szintén orvosság. In between your regular white sugar, it has medicinal properties, but it also creates a lot of heat in the body. És a kettő között ez a tisztított, finomított cukor, amit mi használunk, ennek is vannak gyógyító tulajdonságai, de ugyanakkor nagyon sok hőt is termel a testben. Raw sugar creates heat. A nyers cukor az is hőt termel, But you can't eat much of it because of the strong flavor. de abból nem lehet sokat tenni, mert nagyon erős az íze. Right? So it's naturally restricted. És akkor ezt természetes módon így korlátozva van. Right? But the white sugar, you can eat how much you want because it doesn't have the strongness of the flavor. A kandiscukorból viszont annyit lehet az ember, amit akar, mert nincs olyan erős íze. So you get too much, you can take too much of it and it'll create too much heat. És hogyha az ember túl sokat eszik belőle, akkor sok hőt fog termelni. But rock candy is cooling. Mármint a tisztított, finomított cukor, viszont a kandiscukor annak hűtő hatása van. Name the nutritionist that knows that. Nevezd meg akár egy táplálkozástudóst is, aki ezt tudja. Right? Salt also traditionally is taken out of the earth. Yeah, it's mined. És a sót az tradicionálisan vagy hagyományosan földből bányásszák, tehát ez bányászott a só. That salt doesn't create any problem. Ez a fajta só, ez nem okoz problémát. Sea salt creates problem. A tengeri só okoz problémát. So sodium is not the problem, it's what kind of sodium you use. Tehát nem a szódiummal van a baj, hanem az, hogy milyen fajta szódiumot használsz. When you sweat, there's salt there. Amikor izzadsz, akkor sót választ ki a It means test. the body needs salt. Tehát ez azt jelenti, hogy a testnek szüksége van sóra. You have to be pretty stupid to say you shouldn't eat salt. Nagyon hülyének kell lenni ahhoz, hogy az ember azt mondja, hogy nem kell sót tenni. But it's the quality of salt that you eat that's important. Hanem az a fontos, hogy milyen fajta sót eszel. Right? And even if we are going to try to give a nutritionist some credit, És még akkor is, hogyha megpróbálunk valami, tehát hogy megbízni ezekbe a táplálkozás tudósokba, 20-30 years ago they would say that protein is the most important element in the diet. hát 20-30 évvel ezelőtt ők azt állították, hogy a protein, vagy hát a fehérjék a legfontosabb dolgok az étkezésben. And an average adult needed to take 40 grams of protein a day. És hogy egy átlagos felnőttnek 40 g proteint kell lennie naponta. Now they say you only need 20 grams of protein. Ma meg azt mondják, hogy csak 20 g proteinre van szükség. And carbohydrates are more important. És hogy a szénhidrátok fontosabbak. Right? So therefore we can understand they're speculating. Tehát ebből megérthetjük, hogy csak spekulálnak. Any nutritionist has ever said sex is bad? Volt már hallottam olyan táplálkozás tudóst, aki azt mondta volna, hogy a szex az rossz dolog? So they don't know what to talk about. Tehát ők nem tudják, hogy miről And beszélnek. those devotees that are foolish enough to fall into those traps, they're also ignorant. És azok a bakták pedig, akik elég ostobák ahhoz, hogy beleesnek ezekbe a csapdákba, ők is tudatlanok. A human being eats their natural diet. All the vitamins and minerals they require are produced by that food. The human being eats their natural diet. Whatever they need is produced by the fire of digestion. Szóval, hogy az emberi lény, hogyha a természetes étrendjét eszi, akkor az emésztés tüze az elő fog teremteni mindent, amire szüksége van a szervezetnek. Right? You feed a cow straw. A tehénnek szalmát adunk, They vagy produce szénát, milk, és akkor ők tejet fognak termelni. full in vitamin D and all these different things. Was there any of those items in the straw? És ez a tej, ez tele lesz D-vitaminnal és ásványokkal, de D-vitamin meg az ásványok azok benne voltak a szénában. Right? Think about it. Csak gondolkozzunk el rajta. You feed a cow something that has no nutritional value, and by their digestive process they produce milk that is full of all minerals and vitamins.
So it has nothing to do with what you're eating, but how your system digests it. Tehát a tehenet megetettük valami olyasmivel, aminek semmi tápértéke nincsen, és aztán a emésztés folyamata által előállított belőle egy tápértékkel rendelkező tejet. Tehát, hogy valójában nem a táplálék állítja elő ezeket a szükséges dolgokat, hanem a emésztőrendszer. Tehát csak ezen el kell gondolkozni. Right? You eat fructose, the stomach will turn it into glucose. Hogyha fruktózt teszel, vagyis gyümölcscukrot, akkor az glükózzá alakul. You eat sucrose, the stomach will digest it and turn it into glucose. Hogyha meg, nem tudom, szaharóz, vagy szukróz, vagy valami ilyesmit teszel, az pedig glükózzá alakítja a szervezet. So whatever you eat, if it's proper diet for a human, the stomach will turn it into what's proper. Tehát bármit teszel, hogyha az emberi táplálkozásra alkalmas, akkor azt a gyomor olyan dologgá fogja alakítani, ami az emberi szervezetnek hasznos. There was a big halagola, some years back, that milk is very bad for you. Volt egy néhány évvel ezelőtt ilyen nagy felhajtás, hogy a tej az káros a szervezetre. Right? So, but then because it creates cholesterol. Mert hogy koleszterin vagy koleszterol termel. Then by research they found out, well, the real problem was the homogenization. De aztán egy kis kutatással rájöttek, hogy a valódi probléma az a homogenizálás. They would spray the milk onto a hot plate and it would split the fat globule into 4. Azt csinálták, hogy a tejet azt így rá sprézték ilyen forró felületre, és akkor a zsírgömböcskék azok így 4 részre osztódtak. So then the fat is so small it would go out of the stomach wall straight into the blood. És akkor a probléma az volt, hogy a zsír részecskék azok olyan picik lettek a tejbe, hogy a érfalakon keresztül azonnal a vérbe távoztak. So the problem was not the milk, the problem was the way that they processed the milk. Tehát a probléma az nem a tejjel volt, hanem a módszerrel, ahogy feldolgozták a tejet. Right. So like this you have so many demoniac ideas coming from non-devotional platforms trying to speculate on how to live eternally and have sex forever. És akkor ehhez hasonlóan annyi ilyen démonikus elképzelés jön mindenféle nem bakta forrásokból, amiknek az egyetlen célja csak az, hogy hogyan, vagy az az elképzelés mögötte, hogy hogyan éljünk örökké, és hogyan élvezzük a nem életet örökké. Right? Means disease comes from indigestion. Ez azt jelenti, hogy a betegség az emésztési zavarokból jön. Does that make sense? That's where the problem comes. Innen jön a probléma. It's not what's digested, is whether it digests or not. Nem az, hogy mit emésztesz meg, hanem hogy megemészted-e vagy sem. It doesn't mean that certain persons have restrictions they must have in their diet. Ez nem azt jelenti, hogy például bizonyos embereknek ne kelljen valamilyen táplálkozási megszorítást alkalmazniuk a étkezésükben. Right? Due to a health condition, an individual may have to be careful of certain items, but they cannot decide now the whole world must follow their diet. Tehát lehet, hogy egyes embereknek az egészségi állapotuk miatt bizonyos megszorításokat kell bevezetniük a táplálkozásukban, de az nem lehet, hogy akkor azt kimondják, hogy most akkor az egész világ az ő étrendjüket kövesse. Prabhupada says, man is all right, woman is all right. When you put them together, if you don't know the science, there's trouble. Prabhupád mondta, hogy a férfiak is rendben vannak, a nők is rendben vannak, de hogyha a kettőt összevegyíted és nem tudod ennek a tudományát, akkor ott probléma lesz. So if you, how you say? If you don't know the science of cooking and eating, then yes, you can have problem. Hogyha nem tudod a főzésnek és vagy nem ismered a főzésnek és az evésnek a tudományát, akkor igen, ott lehet probléma. But I haven't seen that the nutritionist got the answer. De én nem láttam, hogy erre a táplálkozás tudósok meg tudták volna adni a választ. The top nutritionists in America studied all the diets of the world. Legjobb táplálkozás tudósok Amerikában, ők a világ összes étrendjét tanulmányozták. And they found that the best diet in the world was the village Indian diet. És arra jutottak, hogy a legjobb étrend a világon az a falusi indiai étrend. Because people eat local things. Mert az emberek ott helyi dolgokat esznek. Right? Cooked, all cooked. They never eat raw things. Minden meg van főzve, sose esznek nyers dolgokat. They take the fruit, milk, everything according to season. Esznek mindig tejet, gyümölcsöt, mindent a évszaknak megfelelően.
Right? Ever heard a nutritionist talking about the seasons that you take things? Hallottál már olyat, hogy a táplálkozás tudósok figyelembe vették azt, hogy milyen évszakban mit tegyünk? So they're just groping in the dark. Ők csak tapogatóznak a sötétben. Like that. So, therefore, you know, the cooks and the temple authorities, people walk into the kitchen and start complaining about the sugar and the salt and the ghee. You just grab them by the scruff of the neck, pick them up, throw them out. And tell them to, you know, get a little devotional. We're cooking for Krishna. Tehát, hogyha jönnek emberek a konyhába, és mondják, hogy hát itt túl sok a cukor, meg ilyenek, akkor csak egyszerűen fog meg őket a grabancoknál, fogva dob ki őket, és mondd meg nekik, hogy legyenek egy kicsit odaadóbbak. Mi itt Krishnának főzünk. We're not cooking for those who are looking, you know, for, you know, their ab crunching and so that they can have more sex. Ab. Maybe it's too American. Ab crunching is different methods how to get your abdomen very thin. Szóval most itt nem arról van szó, hogy hogyan csináljunk ilyen izomhasat magunknak, hogy aztán minél több nem életet tudjunk élni. Of course, I'm not supporting cooks who don't know how to cook. Tehát természetesen én nem támogatom azokat, vagy nem azokat a szakácsokat támogatom, akik nem tudják, hogy kell főzni. You know, who use too much ghee when you don't have to. Akik mondjuk túl sok ghee-t használnak akkor is, amikor nem kéne. You know, but for those who do know how to cook, then, you know, as Prabhupada said, I kick on their face all these so-called nutritionists. Because I say they're so-called because they don't know what they're talking about. Real nutritionists will support what we eat. Those who think they know aren't dealing properly. De azok számára, akik tudnak főzni, akkor csak azt mondom, hogy Prabhupád is, hogy én csak arcba rúgom ezeket az úgynevezett táplálkozástudósokat, mert ezek csak úgynevezett táplálkozástudósok, nem tudják, hogy valójában mi a jó, mert akik tényleg azok a mi étrendünket támogatják. Right? Rice, dal, sabji makes complete protein. A rice, vagyis a rizs, a dál és a sabji az teljes fehérjét ad. Right? Or chapatis, dal, sabji makes complete protein. A dál, a csapát és a sabji az is teljes proteint biztosít. So God made human beings. Isten teremtette az emberi lényeket. God made food. Isten teremtette az élelmiszereket is. And so then, you know, therefore if we follow God's plan, it works. Ezért, hogyha követjük Istennek a tervét, akkor az működik. Right? Yes. Whichever. Whoever. Van egy olyan magyar szólás, hogy magyar ember evés közben nem beszél. Igaz ez a Krisna tudatra? Ez az első kérdés. A második pedig az, hogy ha a Prasadam maga Isten, akkor szabad-e másra gondolni evés közben, mint a Prasadamra, tehát amit eszünk, hiszen az Isten. So 2 questions. The first is that there is a Hungarian saying that a real Hungarian person doesn't talk while eating. And the second is that if prasad is God, then can we think about anything else than the prasad while eating, since it's God? Main thing is that during prasad the conversation should be pleasant and light. Tehát a fő dolog, a lényeg az az, hogy prasadam közben a beszélgetés az legyen könnyed és kellemes. Either no conversation or light conversation. Vagy semmilyen beszélgetés, vagy pedig ilyen könnyed beszélgetés. We shouldn't discuss issues or, you know, difficulties or these kind of things. Ne beszéljünk meg ilyenkor problémákat, nehézségeket, vagy ilyesmiket. The idea is if the atmosphere is pleasant when we eat, then we'll digest nicely. Az elv az az, hogy hogyha a hangulat az kellemes, miközben eszünk, akkor az emésztés is jó lesz. And if we digest nicely, then there's health. És hogyha az emésztés az jó, akkor egészségesek leszünk. There's a saying in Ayurveda, something that you're happy with is better for you than something you're not happy with. Van egy mondás az Ayurvédában, hogyha valaminek örülsz, valami boldogát tesz, akkor az jobb az egészségedre, mint hogyha valami nem tetszik. Right? So therefore, if the natural food freaks want to eat all their this, that, and the other thing, they're happy. They'll be more healthy. Tehát, hogyha az ilyen
egészséges táplálkozást megszállottak, attól boldogok, hogy ilyeneket esznek, akkor ettől egészségesebbek lesznek. But you'll see these people are always on some kind of a trip, always eating something special, always this, because they're always on the edge of being sick. De ezek az emberek meg mindig valamit így próbálnak, állandóan azzal vannak elfoglalva, hogy most éppen mit tesznek, ezt tesznek, azt tesznek, mert mindig azon a határon vannak, hogy megbetegszenek. Because even though they're eating what they're like, they're in anxiety about it. Mert annak ellenére, hogy azt teszik, amit szeretnek, állandóan aggódnak emiatt. But someone who's comfortable with what they're eating and in a relaxed atmosphere and good company, then they're satisfied, their health is good. De hogyha valaki így kellemes hangulatban eszik, jó társaságban, akkor és finom ételt, akkor elégedett lesz, és az egészsége is jó lesz. No, just another thing for the record. És csak még egy dolog így a... How do you say? Was I mentioning it here? About the collarbone? Did I mention that here? Nem tudom, említettem-e itt a kulcsontot. It said in the Vedic, one of the aspects of beauty is that the collarbone is fleshy. Tehát a védikus kultúrában a szépségnek az egyik ismérve az, hogy itt a kulcsont az húsos. So what is now called beauty, according to Vedic standards, is called underfed. És amit a mai kultúrában úgy hívunk, hogy szépség, azt a védikus kultúra úgy nevezi, hogy alultáplált. Like that. A thin stomach, according to the Vedic standard, means thin this way. Tehát a kis gyomor az a védikus standardek alapján azt jelenti, hogy ebbe az irányba védve. Not this way. Nem úgy. You look at Radharani and the gopis, they all have something here. Hogyha megnézed Radharanit vagy a gópikat, akkor nekik mind van itt valami. But they have nothing here. De ott a dereküknál meg semmi. So feminine beauty is marked by, well-shaped hips and a chest. A női szépséget azt a jól formált keblek és a csípő teszi. Not by a flat stomach. Nem pedig a lapos has. Because with the flat stomach comes no chest. Mert lapos has az azt jelenti, hogy lapos, vagyis nincs keble. Right? Nowadays girls have to have operations to get a chest. Manapság a lányoknak meg kell operáltatniuk magukat, hogy legyen mellük. Previously they just eat. Korábban csak This is real. I'm not joking. Ez valóság, nem viccelek. I mean, this is I'm quoting Iron Maiden. It says if a girl, when she's in her young teen years and doesn't eat, she'll have no chest. Tehát most az Ayurvédából idézek, hogyha van egy tínédzser lány, aki fiatal korában nem eszik, akkor neki nem lesz melle. That means nutritional food. Ez azt jelenti, hogy tápláló ételt nem eszik. Not salad. Nem salátát. Oh, he has some way in the back. Mondta Maharás, hogy a kősó az jó, a tengeri só pedig nem jó, és én arra lennék kíváncsi, hogy mi a baj a tengeri sóval. You mentioned that mined salt is good and sea salt is not good, and he would like to know what's the problem with sea salt. Sea salt you can take, but it's considered not so pure. Tengeri sót lehet enni, csak azt nem tekintik olyan tisztának. Because all the fish and other things in there. Mert ott az összes hal, meg minden ilyen dolog. Well, the mined salt is more fine. A bányászott só az finomabb. But if you can't get the mined salt, use sea salt. De hogyha nem tudsz ilyen bányasóhoz jutni, akkor ehetsz tengeri sót is. The main point is use salt. De a fő dolog az, hogy használj sót. Means if a diet is considered complete when it has all the 6 different tastes in it. Egy étrendet akkor lehet teljesnek tekinteni, hogyha mind a 6 íz benne van. So there should be salty, sweet, sour, bitter, pungent, and astringent. Ez azt jelenti, hogy kell, hogy legyen benne sós, édes, keserű, savanyú, fanyar és csípős. Right? That's a complete diet.
Ez a teljes étrend. Because the body requires all those different tastes to maintain all the elements within the body. Mert a szervezetnek mindezekre az elemekre szüksége van ahhoz, hogy fönn tudja tartani a testet. Right? Because the body is made up of, earth, water, fire, air, and ether. Mert a test az földből, tűzből, vízből, levegőből és éterből áll. And so these 6 tastes are combinations of these elements. És ez a 6 fajta íz, ez ezeknek az elemeknek a különféle kombináció. So therefore then, it's ideal they're all in the diet. És ezért ideális, hogy ezek mind benne legyenek az étrendben. So salt's part of it. A só az része ennek. Does that make sense? Ez érthető? Main thing is that we just try to cook something nice for Krishna. Tehát ez azt jelenti, hogy a fő dolog az az, hogy valami finomat akarunk főzni Krishnának. And we use what ingredients are available. És azokat a hozzávalókat használjuk föl, amikhez hozzá tudunk jutni. So if we have more ideal ingredients, we use those. But even if we don't, then we use whatever we have. És hogyha vannak ideális hozzávalóink, akkor azokat használjuk föl, hogyha meg nem, akkor meg másmilyeneket. Does that make sense? Yeah, I have quite a few hands here. You have to move. You can't just stand there. There's a very popular book which is going around the devotee community over here, which is called The Sugar Blues. Oh yes, that's something from the 80s, yeah, about 20 years behind. So the writer who was writing that book, he went through the process of sugar creation, and then he was describing how it goes through different stages, and when we get this purified white sugar, then it's actually a dangerous product for the human body. So some devotees, they thought, okay, we will cancel the sugar usage in our kitchen, and then we will replace it with honey. So maybe you can say something about that. Okay, Sugar Blues, that was written, okay, go ahead. Szóval van egy könyv, ami nagyon népszerű, vagyis hogy bakták elég sokat forgatták ezt a könyvet, az a címe, hogy Cukor Blues, és ez a szerzője ennek a könyvnek, mondtam Maharaj, hogy ez egy 20-30 évvel ezelőtt íródott könyv, de a szerzője ennek a könyvnek végigveszi az egész cukorfeldolgozásnak a folyamatát, és akkor kimutatja, hogy ez miért rossz, és akkor így a bakták között volt egy olyan elképzelés, hogy próbáljuk meg helyettesíteni a cukrot mézzel, és hogy akkor mi erről a véleménye Maharajnak. It's funny, the kids eat sugar and they don't have the blues. Érdekes, hogy a gyerekek azok esznek cukrot sokat, és nem szomorúak. Because they're active. Mert aktívak. The adults just, sit behind a desk. Felnőttek azok csak ülnek az asztal mögött. Right? The only time they get active is if they have sex. Csak akkor lesznek aktívak, hogyha nem életet élnek. So maybe that's a problem. Lehet, hogy ez a probléma. The Sugar Blues was written back, I think, in the 80s. Azt hiszem, hogy ezt a cukorblues-t a 80-as években írták. Anybody reading the books checked up on what's the latest research on sugar? Bárki, aki olvasta ezt a könyvet, megnézte, hogy mi a legutóbbi kutatási eredmény erről? Or we're going to be happy with 20-year-old science? Vagy pedig megelégszünk a 20 éves tudományos eredményekkel? Seeing that science every 10 years overturns the previous theories and throws them out. Azzal együtt, hogy a tudomány az minden 10 évenként kidobja az előző elméleteit és ellenkezőjét. So that means 2 theories would have already been thrown out in that much time. Ez azt jelenti, hogy ennyi idő alatt már 2 elméletet is kidobtak. 3, God likes sugar. Harmadik pedig, hogy Isten szereti a cukrot. So if you don't like sugar, fine, don't eat it. Ha nem szereted a cukrot, rendben van, ne egyed. But God and His devotees, they like it. De Isten és a baktái ők szeretik. Honey. Now why would honey be chosen as the alternative? És a méz, miért lenne a méz az alternatíva? Honey, by eating it, creates heat. A méz az, hogyha megesszük, akkor hőt termel. And specifically lust. És különösen pedig két. Traditionally, brahmacharis and those doing a vow will be a little careful about taking too much honey, because by taking it, it will create immense physical lust if you take it in quantity. És különösen a brahmacharik és azok, akik fogadalmat követnek, odafigyelnek arra, hogy mennyi mézet esznek, mert a méz az
az elég sok, hogyha különösen, hogyha nagy mennyiségben fogyasztják, akkor sok ilyen fizikai vágyakat kelt. So that's supporting our theory on the activity, important activity is sex. Ez is alátámasztja azt az elméletünket, hogy a nem életnek mint fontos tevékenység. Honey you can't cook. A mézet azt nem lehet megfőzni. How are you going to make preparations that you use honey and cook with? Hogyan csinálnál olyan preparációkat, amiket meg kell főzni, és akkor azokat hogy főzöd mézzel? Right? So the whole point is they're doing research, they're using their intelligence, they're trying to come up with something of, some good thing. Tehát az van itt, hogy ők próbálnak kutatgatni, próbálnak jó dolgokkal előhozakodni. But that sentiment may not be enough. They actually have to know what they're researching. De az érzelem az nem elég, kell tudni, hogy mit kutatnak. You know what I'm saying? Means those are common people. They notice they eat a lot of sugar, then they feel depressed. Tehát az egyszerű emberek azt tapasztalják, hogy hogyha sok cukrot esznek, akkor utána kicsit depressziósan érzik magukat. What do they do in their life? De mit csinálnak az életben? Where's their life going? Hova megy az életük? Those people's life who wrote that book centers around not eating sugar. Ezeknek az embereknek az élete, akik ilyen könyveket írnak, azoknak akörül forog az életük, hogy nem esznek cukrot. A natural food freak, their life centers around being a natural food freak. A természetes étrend megszállottjainak az az életük, hogy ők természetes ételeket esznek. They don't have a life. De nincsen életük. Like this. You know what I'm saying? So therefore a devotee should be very careful. Prabhupada didn't mind the sugar. Ezért a baktáknak nagyon óvatosaknak kell lenni. A Prabhupád, ő neki semmi baja nem volt a cukorra. You're going to die anyway. Úgyis meg kell halni. You might as well die happy. Legalább az ember, vagy az elme az boldogan fog meghalni. Right? Like this. Okay, let's say like this. Okay. You have two choices. Tehát akkor van két választás. You can live to be 100 years old, but be bored your whole life. Élhetsz 100 évig, de halálra unod magad egész életedben. Or have a good time and live to 60. Vagy jól érzed magad, és 60 évig élsz. Choice is yours. A választás a tiéd. This one. Oh. Next guy. Try the purple sari. It attracts the microphone. Lila szárit vonza a mikrofont. Visszatérve a felszolgáláshoz, hogy volt arról szó, hogy senki ne tegyen elrendezést a saját elégedettség érdekében, de néha lehet tapasztalni, hogy mondjuk feleségek oda mennek a götrökhöz, így osztás előtt, és a férjeiknek az elégedettség érdekében tesznek elrendezést. Ezt hogyan kell látni? So, going back to serving prasad, it was mentioned that no one should make any arrangements for oneself, but we often see that wives go to the buckets and make arrangements for their husband's satisfaction, and how should we? They can do that afterwards. Ezt osztás után megtehetik. Because otherwise then it disturbs everyone else. Mert különben csak megzavar mindenki más. You know? Especially when the husband's already sitting in the other line. Különösen, hogyha a férj már ott ül a másik sorban. I'm not joking. Nem viccelek. I've seen it. Láttam. And what's even more fun is when the husband's sitting in the other line keeping prasad for his wife. Még viccesebb az, amikor ott ül a férj a másik sorban, és meg a feleségnek tesz félre praszádot. Like that. It means you can be there, but it should be made through the head server. Tehát ezt meg lehet tenni, de ezt mindig a főosztón keresztül kell.